Na, az a jó, hogy tavaszodik, már meleg van, reggel 12 fokot mutatott a hőmérő, és most már 8 fok van, mínuszban. Igen. Szóval, hogy tél van, és elég hideg, hogy rohadna meg. Viszont óriási dolog történt, képzeljétek el, mert ezt talán fölismeritek, hogy milyen autó, bár nem sűrű látvány a forgalomban, ez egy Renault Laguna, méghozzá a 3. széria. Nagyon régóta várok rá. Sziasztok, Csikó Zsolt vagyok, és ez itt a The Zone-nak a használt autó tesztje, és nagyon-nagyon régóta vártam arra, hogy ez az autó beessen a szákba, mert hát még a speedzónos időkben volt egy ilyen fogadalmam, hogy megcsinálom azt a 3 használt autót, ami szerintem a francia ipart legalábbis egy időre kihúzta a szarból. Azt a 3 autót, ami sokkal jobb, mint amit hittek róluk, amik mind a 3 lezártak egy nagyon rossz autó korszakot, borzasztó sok pénzt beléjük borítottak, hogy jók legyenek, és azok az emberek, akik ezt észrevették, hogy ezeket olcsón meg lehet venni, azok most nagyon boldogan használják őket, mert ezek ilyen, és most itt nagy keretbe beleteszem, titkos tippek. Volt már 2, ugye, a Citroen C5-öt megcsináltuk régebben, a Peugeot 508-at megcsináltuk régebben, szerintem pont itt forgattuk. Az 508-ast egy 2.2-es HDI-val, a Citroent azt szerintem egy 2 literes HDI-val, ha jól emlékszem, de a 3. nekem nagyon hiányzott, és az nem a PSA koncern, a majdani Stellantisból jött, hanem a Renault-tól. Ugyanis a Renault-nak a Laguna szériája, ugye ez 1993-ban jelent meg, amikor én autós újságíró lettem, és a Renault Laguna szériái azok egyre rosszabbak lettek. Az első széria az már eleve megbízhatatlan volt, a második széria még sokkal megbízhatatlanabb lett, nagyon sok elektromos hiba, futóműgondok, stb. Hogyha utána néztek a neten, nem nagyon jó ötlet második szériás Lagunát venni, mert sok vele a gond. Kijött a 3. széria. És a 3. szériánál, hát egyrészt az arányai furcsák, és ez most itt egy kupé, amit láttok, mert az 5 ajtósnak az arányai azok emlékeztettek végig a második Lagunára, olyan, mint hogyha az egész autó előre lenne esve a karosszériáján, vagy a kerekein. Tehát nekem nagyon nem tetszett az 5 ajtós, ahogy kinézett. A franc vigye el, hogy miért csinálták ezt a Renault-ék. Aztán beleültem, és rájöttem, hogy egy tök másik autót csináltak. Az egy új platform volt, az a D platform, amire a Maximát is tették, sőt, még a Muránót is tették később, ugye akkor már a Renault meg a Nissan együttműködött, és az autó zseniális volt. Tehát olyan fura, amikor így beleülsz valamiben, amit jól ismersz, és azt hiszed, hogy hát ez csak egy ilyen erős facelift lesz, majdnem ugyanolyan lesz, és egy teljesen másik autót tapasztaltál meg. És én nagyon megszerettem a 3-as Lagunát, erről már volt annak idején. Még a Total Car-ban is csináltunk róla használt tesztet, és emlékszem, hogy Stumbandi elájult, hogy mennyire jó ez az autó, és mondtam, hogy gyerekek, ez egy titkos tipp, és nagyon-nagyon kevés probléma van vele. Itt volt az, amikor a Renault azt mondta, hogy 5-szörösére javítják a megbízhatóságot, egyszerűen mindenébe belenyúltak az autónak, ebben már nem az 1.9-es DCI motor volt, hanem a 2 literes, 800 000-eket bírnak, ez is egy 2 literes DCI változat, és egy kupét hoztam el nektek. Kvázi ugyanaz az autó, ez a kupé, mint az 5 ajtós, mindegyiknek az a problémája, hogy a hátsó ülésén alig van hely, progresszív rugókat tettek bele elől. Egyszerű a futóműve, elől megferzonos, hátul csatolt lengőkaros, hátul azért ennek az autónak összkerékkormányzása van, vagyis hátsó kerékkormányzása, hogy pontosabban mondjam, az egész autónak van összkerékkormányzása, elől és hátul is kormányoz. Parkoláskor az első kerékkel ellenkező irányba tudta fordítani, hogy szűkebb íven forduljon, és amikor nagy sebességgel mentél, akkor pedig, és ezért aktív, mert tudja, hogy gyorsan megy vagy lassan megy az autó, azonos irányba fordítja a kerekét, csak kicsit kevésbé, hogy egy szűkebb íven húzza a hátsó traktusát az autónak. Annyira jól kanyarodnak ezek a Lagunák, hogy az hihetetlen. Amik viszont nem, és nagyon sok tekintetben nem, az ugye egyrészt baromi megbízhatók. Ezt nagyon kevesen hiszik el, de a 3-as Laguna az egy tök megbízható autó volt, főként ezzel a 2 literes dízelmotorral, ez egy zseniális dolog. Mondom, olyanokról olvastam, most egész este erről az autóról olvastam, hogy 800 000-et mentek el ezzel a motorral felújítás nélkül. A vezérlésre sem érzékeny, egy bazi erős lánc van benne, itt nincsenek ilyen izék, hogy szétesik a motor, meg szétforgatod, meg nem tudom, és ráadásul dög erős.
Ez a 2 literes változat, ami ebben van, meg is mutatom az elejét. Bár sok látnivaló nincs rajta, mert ez már a műanyag fedeles korszakból származik. Látod, egy ilyen fényezett, puha műanyag fedél van rajta. Ez a motor, ez létezett 130, 150, 175, 178 lóerős kivitelben, ez itt a legerősebbik, és a 178 lóerős kivitel is bírja a hajtást, bírja a gyűrést, ezek nem eszik az olajat, ezek nem nyűgös dolgok. Ez egy nagyon jó motor, sokkal jobb különben, mint az 1.5 DCi, mert 1.5 DCi-vel is volt ez a Laguna. Bizony. Ugyanis február 18-án a The Zone csapata is ott lesz. Este 7-től élőben találkozhattok Pistával, Csikkal, Göbivel és a többiekkel, valamint lehet, hogy egy meglepetés vendég is érkezik. Ez pedig a Voke, ahol február 18-án este a színpadon leszünk. Ezen a színpadon. Ti pedig itt lesztek a nézőtéren. És élőben nézhettek végig egy Zoner felvételt, utána pedig egy rögtönzött közönségtalálkozót is rittyentünk. Igen, lesz shop is, szóval tudtok zónos cuccokat szerezni, ha szeretnétek. Jegylink a leírásban. Szóval ez a motor, ez zseniális, ez a legjobb benne, volt belőle V6-os is, volt belőle V6-os dízel, az nem volt annyira jó, meg volt belőle V6-os benzines, ez a 3 feles Nissan motor, az év motorja díjas, és hát az azt hiszem többször is év motorja díjat kapott az a motor, az vitte a Muránót, az volt a Nissan 350Z-ben, 370Z-ben, stb. Azok zseniális motorok voltak, csak hát 3.5-ös V6-os benzines Lagunát, a Laguna kupét nagyon nehezen találsz. Mondom, szeretném az egész szériát, az egész Laguna 3-ast kipipálni ezzel az autóval, mert bár sokkal csúnyább az 5 ajtós, én azt mondanám, hogy nagyon-nagyon megéri ránézni egy ilyen autóra, hogyha esetleg akartok venni valami jó használt autót, nem túl drágán, mert nem rohadnak, nem problémásak, hogyha nem túlságosan nagy a helyigény hátul, akkor nagyon jól használhatók, és az 5 ajtósban különben a csomagtartó az egészen nagy, az 480 literes. Az, hogy randa, az pedig mindenki magának dönti el, hogy milyen. Egy idő után úgy is megszereted, hogyha a tiéd, mert vallásból szeretni kezded a saját autót. Viszont a kupéja, az 1 évvel később jött ki, mint az 5 ajtós, és volt belőle kombi is különben, ami szintén érdekesen néz ki, de szerintem az még vagány, de a kupé az szerintem zseniális. Valahogy ezt az egész 3-as Laguna furcsaságot, hogy így előre van esve az autó a kerekein, ezt úgy az előnyére fordították, mert levettek a farából, ettől ilyen borzasztó szexis lett a segge, ilyen puszilgatnád a popóját, annyi, jaj, de gyönyörű hátulról nézd meg, és ezek olyan szépen szimmetrikus, tudod, hogy ez a gonosz csíklámpa ott rajta, meg az a 2 kipufogót alul, hogy büszkén így kidudorodik, hogy nekem még van kipufogóm, nézd meg, hogy van itt egy ilyen Venturi-szerűség, ami persze nyilván nem Venturi, de hogy itt látod, ez a törés itt, hogy egy éles törést beletesznek egy ilyen gömbölyded autóba, olyan gyönyörű részletek vannak rajta. Szerintem, hogyha van az embernek egy ilyen autója, akkor elég sokszor lemegy a garázsba, és így gyönyörködik benne, főleg ebben a hátsó 3/4-es szögben. És ami nagyon fontos minden autónál, és ezt egy időben a BMW-nél nagyon értették, de a Bengalre ezért vagyok dühös, mert a Bengal egy kicsit ezt elrontotta mindig, hogy jó helyen van a kereke. Nézd meg, hogy épp egy kicsit van csak beljebb a síknál, nem sározza össze magát, de terpeszt az autó. Olyan jó. Még ez a viszonylag szikszalag jellegű gumi is jól kitölti ezt a kerékjáratot. Jól áll az autó a kerekein. És G, figyelj, megmutatom belül ezt az autót. Ugye a kötelező kupé szexiség, a keret nélküli ablak megvan rajta, érted? Hát ez annyira fontos dolog egy kupénál, hogy ne legyen kerete az ablaknak. Persze nagyobb a szélza ilyenkor, meg nem tudom, de akkor is ez így néz ki jól. Leengeded az ablakot, most nem fog lemenni, mert nem raktam rá gyújtást. Leengeded az ablakot, csak egy ilyen pici lemezdarab nyílik ki. Jó, a B-oszlopot azt nem lehet eltüntetni egy ilyen modern borulás technikájú autóban, tehát itt ez sajnos fix marad ez az ablak, de akkor is nagyon jól néz ki. Belenézel, és azért ez egy sportos belső. Nem változtattak különben nagyon a szedánhoz képest, a Berlinhez képest, de azért ez jól néz ki, világos ülések, én nagyon szeretem különben az alkantaráját is ennek
ennek a Laguna sorozatnak. Puha műanyagok vannak benne, szép díszbetétek vannak benne. Ebben volt olyan fabetét, mint a Velsatizban, ilyen kis intarziás kockákkal. Annyira gyönyörű fabetét volt a Lagunákban, hogy ez nem igaz, és fából volt egy része. Ugye 2007-ben járunk, amikor ezt az autót kitalálták. 2007-ben nem volt nagyon tipikus egy normál autógyártónál, hogy egy nem presztízs autóban, nem prémium autóban puha anyagok legyenek. Ez eredetileg nagyon puha volt, ez egy kicsit már megkeményedett, de hogy mindenhol, ez is még puha. Ez is puha itt, ez is puha itt, meg ez is puha itt. Tudom, hogy ez a nyomkodás, ez hülyeség, de olyan jó érzés, hogy úgy oda nyúlsz, és az, olyan élőlény lesz az autóból attól, hogy puha. Erről a betétről beszélek itt, ebből létezik fabetét, ilyen pici kis szögletes intarziákkal. Gyönyörű a fabetét, ez se néz ki rosszul különben, ez nem egy ízléstelen belsőtér, még ma sem. Ez az autó, ez 2009-es, tehát most már 17 éves lesz idén. Azért nem egy új autó, van benne 170 000 kilométer, sehogy se lehet újnak mondani, de én azt mondom, hogy ez nem egy istencsapás egy ilyen belsőtér, hogyha ezt kapod meg. Mondom, én az alkantarás Renault ülést ezt jobban szerettem, nyilvánvalóan ez sokkal tartósabb, ebben van ülésfűtés is. És azért mondtam, hogy ez nem egy nagyon full extrás autó, mert ezekben már volt színes navi, ezt a egy kicsit nagyobb kijelzős navit, azt a Nissantól vették át, ez egyik első 3D navi volt, és már egészen jól működött. Azokhoz volt valahol, azt hiszem ide lehetett tenni, itt volt egy ilyen, csak itt valami, például egy szemüveg van, azt hiszem ez volt a formája, mert mindent fejből próbálok idézni, volt egy joystickje, amit a Nissan nem tudott a joystickezés, mert csak tekerni tudta megnyomkodni, és körben gombokkal, ami egy nagyon nagy Nissan, hát Renault újdonság volt, mert Renault-nál előbb volt, az ez a be lehetett állítani, milyen gyorsan hűtsön, vagy melegedjen a klímarendszer, és be tudtad állítani, hogy lassú autó legyen, tehát hogy ha el akarja érni a hőfokot, akkor ne rögtön a jeges hideget fújja rád mondjuk nyáron. Bár el tudnám képzelni azt, hogy milyen, most egyelőre nagyon nem esne jól a jeges hideg, meg tudod gyorsan hűteni is, meg normál tempóban is. Tehát ez egy Renault sajátosság volt, hogy meg lehetett határozni, hogy mennyire gyorsan hűtse le az utasteret. Tehát a fűtésnél nem annyira lényeges, mert ugye ez is vízzel melegíti föl magát, tehát akkor fűt, amikor már a motor bemelegedett. Stereo klímarendszer van benne, és hát ma, hogy szeretjük már ezeket a kapcsolókat, akkor csak ilyen érdekes dolog volt, hogy billenő kapcsoló van benne. Ma ide térünk vissza, mert ez egy jó megoldás volt, ugye? Még jobb a tekerős, ezt még jobban szeretjük. Mint látjátok, megy a motor, de nincs benne kártya, mert ez a Renault, ez már tudta azt, hogy azt hiszem a 2-es Lagunánál vezették be a kártyás indítókulcsot, ez azt hiszem Delco volt, vagy nem is tudom, valamelyik ilyen nagy autóipari beszállító találta ki ezt a kártyát, de ezzel a kártyával, ezzel már kulcs nélkül nyitod ezt az autót, ez csak egy tartó, ide nem kell betenned, mert a zsebedben is tarthatod, és működik, minden mai napig 170 000 kilométer után, tökéletesen működik az autó, odamész hozzá, nyitod, beszállsz, nyomod a gombot, és megy. Amit tudok róla, hogy a belseje egészen tartós, de elkezd nyöszörögni, ez is már azért itt, hogyha elkezded nézegetni, így észrevettem, hogy például ez lötyög, meg azért ezek a műanyagok azért már nem azok a műanyagok, mint amik fönt vannak. Ami problémája szokott lenni, hogy ami bőr rajta, az lemállik. Tehát, hogyha a váltó bőrös, mert van bőrös váltógombos is, arról lejön a bőr, a kormányról is egy idő után lejön a bőr, ez már egy újrahúzott kormány, és gratulálunk Tipsis Ádámnak, a tulajdonosnak, mert nagyon ízlésesen húzta újra a kormányt, és ez egy klassz megoldás így. De hogy ezek a dolgok el szoktak mállani, de különben az autó elég jól egyben marad. Itt még a behúzóról le tud jönni egy kicsit a glazúr, de mit mondjak, még szinte eladható újszerűnek ez az autó belső. Le a kalappal a Renault előtt, és mivel látjuk már a szerviz problémákat ezzel a kocsival, hát figyelj, én beírtam tegnap, hogy Renault Laguna 3, Renault Laguna 2008, Renault, és egyfolytában a 2-esnek a problémáit dobálta föl, mert olyan keveset talál a 3-as Laguna problémáiból, hogy a Google kereső motorja próbálja megoldani, és tolja alám, hogy hát a Laguna nem jó neked a 2-es, mert annak a problémáiról többet tudok mesélni. Ez az autó, ez nem egy problematikus valami. Ajtózárak szoktak kicsit meghűlni, az ABS modul szokott néha hülyéskedni, nem gyakran, tényleg nem gyakran.
Ami drága dolog, például a motortartóbak, és szerintem ennek az autónak is egy picit, mert nagyon remeg, ennek is picit ki van a motortartóbak, ez egy viszonylag drága dolog. A hátsó kerékcsapágy egybe van építve a kerékaggyal, azt egyben lehet cserélni, az egy drága dolog, de ezt a pár cuccot leszámítva, egyrészt ez nem egy nagyon karbantartásigényes valami, másrészt nagyon-nagyon jól lehet hozzá alkatrészeket venni. És figyelj, azt leszámítva, hogy hátul nincs hely, nem tudom, hogy látod, de ez itt, és én nem ülök, nem fetrengek nagyon. Tehát én az Ádám után előrébb állítottam az ülést, és hát itt azért nem sok hely maradt. Csomagtartója se túl nagy ennek az autónak, az 5 ajtósnak legalább nagy, és a kombinak kifejezetten használható csomagtartója van. De még mielőtt megyünk vele, nézzük már meg a kocsi.hu-n, hogy mennyiért kapsz egy ilyen autót. Különben súgok, mert én egy kicsit már fölmértem a piacot. A Kocsi.hu új nyereményjátékában most egy autót nyerhetsz. Hallgasd meg a dalt, jegyezd meg az infókat és keresd meg az autót a Kocsi.hu-n. Ha megtaláltad, regisztrálj és te is részt veszel a nyereményautó sorsolásán. Renault Laguna, 42 darab Renault Lagunát találtunk ebből a korosztályból, vagyis hát 13-at, ja összesen 42 darab Laguna van, és hát ugye a facelift előttiekkel kezdődik. A faceliftes autóknak 2015-től kicsit gonoszabb pofájuk volt rajtuk ilyen éles LED, de hát mindegyik azért nagyjából hasonló arcot hordott, tehát már 790 000 forinttól vannak ilyen Lagunák, 1 millió egynél már az 1.5-ös dízel kombinál járunk, de hát az minket nem érdekel. Az előzetes piacfelmérésem alapján azt kell mondanom, hogy ilyen 800-tól kapod meg az ilyen nagyon kerülendő dolgokat, 1 millió 1-2 körül vannak már ilyen autónak látszó tárgyak, 1 millió 6-nál kezdődnek a valóban megvehető autók, 1 millió 8-nál kapod meg a 2 literes turbodízelmotort, és hát a kupék azok még ahhoz képest is jóval drágábbak, a legolcsóbb kupé az 2 millió, azt még nem vesszük meg, 2,5-nél kezdődnek a kupék, és fölmennek egészen 3-8-ig. 2 millió 8-ig eljutottunk, és ott még nem találtunk a Kocsi.hu-n kupét, de mondom, ilyen 2 millió körül, tehát például egy ilyen kombi Laguna 2.0 DC for controlled, vagy cut control, ugye próbáltam franciául mondani, ezt nyugodtan meg lehet venni, nem döglik be benne az összkerékkormányzás se könnyen. Ez ilyen 2 millió, 2,5 millió körüli összeg, aminél már megbízható ilyen autót találsz. Nézd, amikor rálépsz a gázra, szóval ebben van kraft. És ami nagyon jó az, hogy ki lehet forgatni ezt a motort, de rendesen. A Mazdák voltak ilyenek, hogy így lehetett húzatni őket, és még 4500-nál is volt élet a motorban, és ez a dízel is tudja ezt. Ez egy nagyon széles spektrumú, nagyon mélyről induló, nagyon jól kihúzatható dízel. Dízelnek csodálatos. Kupéba egy picit nekem ott van, hogy szóval, hogy elképzeld ezt az autót azzal a 3 feles Nissan V6-ossal, ami tényleg egy rohadt jó motor, és az egy másik világ lehet. De megy rendesen. Írjuk alá. Kanyarodik, mint az állat. Annyira érzékeny kormánya van, te figyelj, ahogy mint egy ilyen kölyök kutya, nézd, hopp, így kerültem ki a ezét. Nézd meg, kikerülöm ezt a gödröt, itt senki nem jön. Ez az aktív hátsó kerékkormányzás, az eszeneszett. Tehát az annyira jóvá teszi ezt az autót, legalábbis kanyarokban, amit nem hiszel el róla. Ugye akkoriban már a Renault egészen jól benne volt a motorsportban, értették ezt a dolgot, de hát azért a Lagunát azt egy ilyen elegáns, nagyobb autónak árulták, hogy ebbe ilyen futóművet tettek, ez megdöbbentő. De mindenhol látod, hogy sok pénzt elköltöttek erre a kocsira. Ennek jónak kellett lennie. Olyan részleteket, mikor megnézel, hogy az ajtózsanérokon krómozott, zárt anyák vannak.
a legtöbb autónál, de még az igényes, drága autóknál is, ott egyszerűen így rácsavarnak egy anyát, lefestik, aztán jó napot. Itt zárt az anya, nem rohad meg a menet, mindig nyitható marad, és krómozott, még szép is így egy ilyen részlet, egy eldugott részlet. A csomagtartó, kinyitod, és az a zsanér, ahogy befordul, hát az egy szexuális gyönyör, öregem. És nagyon-nagyon elegáns a megoldás. Tehát amikor ilyen dolgokat látsz egy autón, akkor elkezded nagyon szeretni. Bose hifi van benne. Jól szól a hifi. Szóval csináltak egy rohadt jó, elképesztően jó futóművet ez alá az autó alá. Minden leírásban látod, hogy ez egy szuper futómű, és ez továbbra is 17 évesen, és még mindig egy nagyon-nagyon jó futómű, és egy olyan kormányzás, amit nem hiszel el, hogy... Tehát a mai autókban ilyen nincs. Ugye elektrohidraulikus a rásegítés, de sajnos vannak kompromisszumok, amiket megkötöttek. Az egyik az, hogy ugye a francia autóknak jellemzően nagyon puha rugózása. Most nagyon puha rugózásuk van, az összes ilyen, például a Citroën ugye ezekkel a balknis rugózásokkal, azok mind nagyon finoman rugóznak, de a Renault is elég jól rugóznak manapság. Előtte is jól rugóztak, ez volt az a korszak, amikor elhitték, hogy nem kell a jó rugózás az embereknek, ezért ez alá egy olyan spröd, borzasztóan spröd futóművet tettek, folyamatosan zötyög az egész, ez egy ilyen viszonylag sima út, és itt is így mozog az egész autó, ilyen kicsit idegesítően. A Minim nem lötyög ennyit, érted? Pedig a Mininek nagyon-nagyon nyers a futóműve, nagyon-nagyon kemény, de az elsődleges engedékenysége nagyobb, mint ezé. Szóval van egy jó futóműved, de nagyon zötyög. Van egy erős motorod, de dízel. Van egy 6-os váltód, ami különben nem megy tönkre, de ebbe lehet, hogy én az automatát venném meg, mert ez egyszerűen nagyon hosszan mozog ez a bot. Ez nem egy precíz váltó, sajnos. Viszont könnyen kapcsolható, kicsit akad, de nem az a vész, hogy mellé váltasz fel. Egyszerűen a mechanikai öröm nincs ott. A mechanikai öröm ennél az autónál a kormányban van, a mechanikai öröm ennél az autónál abban van, ahogy fordul. Különben 218-at megy végsebességre ez a dögerős változat, de lehet, hogy a kupé még gyorsabb is. Én a normálnak az adatait túrtam ki. 8 fél alatt van 100-an, az azért ezzel lehet lépni. Nem egy nagyon takarékos motor, de azért nem is egy vészesen sokat fogyasztó. Tehát ezzel el tudsz járkálni, hogy nagyon nagy önmegtartóztatást eszközölsz magadon, akkor ilyen 6 literrel. Normál üzemben azért ez így fölmegy 7 fél, még talán 8-ra is, amikor nagyon tolod. Szóval ez nem egy nagyon takarékos motor, de ne felejtsd el, hogy 178 lovat azt etetni kell, tehát azok, érted? 178 gebével nem lesz gyors egy autóhoz, 178 elüvért csikó kell, érted? De alapvetően még mindig egy minőségi, szép, nem lelakott autóról van szó. 170 000 kilométer van benne, szerintem ez 250 000-nél is még jól fog kinézni. Nézd, a hátsó helykínálatot el kell fogadnod, hogy szűk, el kell fogadnod, hogy az autó ráz. Ennél kevésbé ráz különben az 5 ajtós, de az se volt egy ilyen zseléágy, ezt hidd el nekem. De annak is nagyon rohadt jó a futóműve, tehát nem a kupéra szorítkozva mondom azt, hogy baromi jó vezetni, mert örületesen jó vezetni a Berlint is, az 5 ajtóst és a kombit is. Egy dologra nagyon érdemes odafigyelni konkrétan ennél a motornál, mert azt állítottam eddig, hogy elpusztíthatatlan, egyetlen egy módon viszont el lehet pusztítani. Hát ugye a rendszeres karbantartás hiánnyal, azzal mindent, de ennek is az intercooler csöve az műanyagból van. Én azt látom, hogy nem olyan könnyű beszerezni, mint mondjuk egy adaggyújtógyertyát, de el tud repedni, és annak a tömítése is szét tudnak menni, és akkor teljesítményveszteség lesz, stb.
Azt az intercooler csövet, azt a műanyagot, azt érdemes beszerezni, egy garnitúrát, és rendszerint cserélgetni, mert különben, figyelj, ezzel az autóval elég sokáig boldog leszel. Ezt komolyan mondom neked. Na, már kezd egészen meleg lenni, szerintem már 7 fok van, mindjárt kiolvadunk, -7, de mindegy. Nézzük meg, hogy ma egy akkori Renault Laguna presztízsű és mondjuk annak megfelelő méretű autót, mondjuk egy Arkánát, hogyan tudnánk behitelezni ma. Kivételesen tudom az árát, 11.249.000 forintba kerül, rohadt jó a memóriám, nem? Most néztem meg 2 perccel ezelőtt. Annyiba kerül egy alap Arkana jelen pillanatban. Van Renault akció az Euroleasingnél, és hát kiválasztunk egy fix végű THM promós 6.9-es magánszemély veszi föl, nagyon jó zárt végű leasinggel, és mondjuk 5 évre, az logikus, igen, 5 évre szokták a magánemberek mondjuk fölvenni a hitelt, hát kérlek szépen havi 118.729 forintot kell fizetned, egy Arkánáért mondom, nem ezért, mert hogyha ezt megveszed, akkor nincs havi 118.000 forint, valószínűleg ilyen havi 10.000 forintból fönn tudod tartani ezt az autót. De hát az egy új autó garanciával, ez pedig egy 17 éves kocsi. Na, hát akkor ennyit a leasingelésről, és szerintem ennyit a Renaultról most. Szerintem ez az autó, ez ma is megállja a helyét. Ennyi idősen még mindig egy olyan valami, ami szerethető, amiben bele tudsz ülni, amiről tudod, hogy el fog vinni, ami nem kerül rettenetesen sokba. Hogyha ilyen kupét akarsz, és kicsit sznopkodni akarsz, meg szép akarsz lenni, hát egyrészt növesszél szép hosszú hajat, amit én például nem tudok, oda néz, az automatikus zárása ilyen jól működik 17 évesen, de hogy hát ez egy kicsit drágább dolog. Hogyha megelégsz egy 5 ajtóssal, vagy egy kombival, figyelj, 1,5-2 millió forintból egy megbízható, jól használható, kényelmes, egy olyan autód lesz, amivel nem vert meg az élet. Tökre szerethető, megvan mind a 3 francia autónk, ugye a C5, az 508-as, meg a Renault Laguna. Én lehet, hogy a Lagunát venném meg az összes közül a leginkább, és megmondom miért, ezek rohadnak a legkevésbé. Sajnos az 508-asokból és a C5-ösökből most már elkezdtünk látni az ilyenkorú C5-ösökből megrosdásodott példányokat. A Lagunák valahogy nagyon jól bírják a korróziót. Ja, hát ezzel az örömteli hírrel elbúcsúzom tőletek. Szeressétek a Lagunát, vegyetek francia autót, olyat, amiről tudjuk, hogy jó, most már bizonyítottak ezek 10 sok év alatt, és iratkozzatok fel a The Zone csatornájára, lájkoljatok az adást, hogyha szerettétek. Legközelebb meg találkozunk már kicsit melegebben, jó, mert így most megfagyunk és visszaülünk az autóban, mert van ülésfűtés. Cső, sziasztok! Ha tetszett a videó és támogatni szeretnél minket, várunk szeretettel a Donablin, ahol még több tartalmat nézhetsz tőlünk, azonban egy sima lájkkal és feliratkozással is tudod segíteni a munkánkat. Köszönjük a figyelmet!